Stabil a költségvetés, újraindulnak az önerős fejlesztések. A Portré Biennáli alkotásaiból nyílt kiállítás a Városházán. Faggyal és hóval érkezik a tél hazánkba. Köszöntöm nézőinket! Hegedűs Viktória vagyok, Önök a 60 TV híradóját látják. A szigorú gazdálkodás eredményeként újraindulhatnak az önerős fejlesztések a városban, mutatott rá Horváth Richárd polgármester. Így a legutóbbi testületi ülésen döntött a grémium a Horváth Mihály út egy szakaszát érintő felújításról is. Továbbá megválasztották a 60. helyi választási bizottság tagjait, és szavaztak az önkormányzat által működtetett házi orvosi és házi gyermekorvosi körzetek egészségügyi alapfeladatainak ellátásáról. Megtartották a novemberi testületi ülést a képviselők 60-ban. A kiegyensúlyozott és stabil költségvetés eredményeként a többi között a Horváth Mihály út egy szakaszának a felújításáról is döntött a grémium, amely önkormányzati önerőből valósulhat meg, mutatott rá Horváth Richárd polgármester. Amikor összeraktuk a költségvetést, akkor ez a biztonság költségvetése volt, hiszen minden esetőségre próbáltunk fölkészülni, és minden negatív forgatókönyvre készültünk. Ezért nagyon-nagyon szigorú gazdálkodást vártunk el a cégeinktől, az intézményeinktől, az önkormányzattól, a hivataltól. Ennek az egyik eredménye például az, hogy most el tudtuk indítani, illetve tudtunk dönteni a közbeszerzésben, ez egy zöld felület felújításról szól, ami pontosan a Horváth Mihály út elejét érinti. A képviselők döntöttek 60 város roma nemzetiségi önkormányzatának támogatásáról, szavaztak új parkolóhelyek létesítéséről és használatáról, valamint zárt ülésen tárgyalták az önkormányzat által üzemeltetett házi orvosi és házi gyermekorvosi körzetek működését. Horváth Richárd kiemelte, a cél az volt, hogy a 60-iakat egy stabil rendszerű alapegészségügyi ellátás szolgálja. Nem az önkormányzat döntései miatt van mondjuk kevesebb háziorvos, vagy van kevesebb gyerekorvos. Ugyanakkor viszont nekünk minden követ meg kell mozgatni annak érdekében, hogy ez a fajta egészségügyi szolgáltatás, ez rendben legyen a városban. És itt hadd dicsérjem meg kollégáimat, és hadd dicsérjem meg Lescsán Balázs alpolgármester urat, hiszen ők nagyon-nagyon sokat tettek, nagyon-nagyon sokat mentek azután, hogy ez valamilyen módon rendeződjön. És most arról döntöttünk, hogy a gyermekorvosi ellátás új orvosok bevonásával meg tud oldódni 60-ban. Fogadom, hogy Magyarországhoz. A testületi ülésen egyebek mellett megválasztották a 60. helyi választási bizottság tagjait, akik a munkájukhoz szükséges esküt is letették a Városháza dísztermében. A 24. Arcok és Sorsok nemzetközi Portré Biennáli műveiből nyílt kiállítás a Városházán. Összesen több mint 40 alkotás díszíti az emeleti folyosót, melyek között megtalálható a nyertes pályázat is, a Szabaduló művész. A tárlat megnyitóján a 60. Kossuth Lajos Általános Iskola tanulói adtak énekes műsort. A díjnyertes Szabaduló művész mellett a Kapcsolatban és a Tűnődő című alkotások is megtalálhatóak a Városház emeleti folyosójának falán. Hagyomány már, hogy időszakos kiállítást rendeznek az önkormányzat épületében. Most a 60. Galéria 24. Arcok és Sorsok nemzetközi Portré Biennálén kiállított művekből válogatták össze a tárlat anyagát. Horváth Richárd polgármester beszédében azt hangsúlyozta, nem csak az intézménybe érkező vendégek nézik meg szívesen az alkotásokat. Teljesen mindegy, hogy gyerekrajzok vannak itt, vagy művészeti alkotások vannak itt, mindegyik idevaló, és mindegyiket jó látni, és mindegyiket jó nézni, és mindegyik hozzáad egy kicsit a mindennapokhoz. Úgyhogy én nagyon örülök annak, hogy ezek a tárlatok itt mindig meg tudnak valósulni, és mindig itt vannak a képek. Tompazé Mihály, a 60. Galéria vezetője elmondta, úgy válogatták össze az alkotásokat, hogy szemléltesse a mai magyar képzőművészet sokszínűségét. Hozzátette, a portrék különböző stílusban és technikával készültek. Érdekes képek, elgondolkoztató képek, és az a jó, hogy az ember, ha megnéz őket, mindig talál benne valamit, amit az első ránézésre nem fedezett fel. És akkor úgy elcsodálkozik, hogy hát tényleg ez is portré, milyen érdekes. Hullhat eső, de cseppjei nyomán élet vár. A kiállítás megnyitó ünnepségén a 60. Kossuth Lajos Általános Iskola 6. évfolyamos tanulói adtak énekes műsort, felkészítőjük Birkás Ildikó énekzenetanár volt.
A tervek szerint januárban a Portré Biennálé további alkotásait is bemutatják majd a Városházán. Hajnalban már egyre többször megy a hőmérő higanyszála a mínusz tartományba. Hamarosan pedig havazással is számolhatunk majd Magyarország területén, mondja a Metnet időjárás előrejelzője. Bakota Zsolt kiemelte, a hosszú és enyhe őszi időjárás után pár napon belül megérkezik a télies időjárás. A hidegfront elsősorban az időseket és a betegeket terheli meg. Bár az idei ősz kifejezetten enyhe és elhúzódó volt az elmúlt évek átlagához képest, azonban az utóbbi napokban egyre többször alakultak ki hajnalban fagypont közeli hőmérsékleti értékek Magyarországon, mondta a Metnet időjárás előrejelzője. Bakota Zsolt hangsúlyozta, hamarosan megérkezik hazánkba a télies idő. Szombattól kezdődően nyílik majd meg az út észak felől a hideg sarkvidéki, sőt mondhatni szibériai eredetű levegőnek, és hát ennek meg is lesz az eredménye a jövő hét első felében, amikor is már a legtöbb helyen -4, -10 fok közé csökken az éjszakai órákban is a hőmérséklet, és napközben is lesznek olyan helyek, ahol fagypont alatt alakul a hőmérséklet. Bakota Zsolt hozzátette, hogy jelenleg egy anticiklon határozza meg a Kárpát-medence időjárását. Ennek az eredményeként áramlik be hazánk területére a sarkvidéki levegő. A szakember azt is elmondta, a következő 8-10 napban nem lesz változás, így az ország egyes részein akár havazás is előfordulhat. Bakota Zsolt rámutatott, hogy a hidegfront elsősorban a krónikus betegségben szenvedőket és az időseket terheli meg, de ilyenkor fokozódhat a migrénes fejfájás, és az izületi panaszok is felerősödhetnek. December 10-ig tekinthető meg a Vadvilág női szemmel című kiállítás a Széchenyi Zsigmond Kárpát-medencei Magyar Vadászati Múzeumban. A tárlat különlegessége, hogy egyszerre 3 művésznő munkáit mutatja be különböző stílusokban. A képeken az alkotók a hazai erdők vadjait elevenítik fel. December 16-án este fél 8-tól a Shadows and Girls zenekar koncertjén szórakozhatnak az érdeklődők a Grassalkovich Művelődési Házban. Az örömzenélésen a 60-as évek gitárzenéi mellett énekes, dallamos, populárisabb dalok is hallhatóak lesznek. Pénteken egy hidegfront hatására elszórtan eső, záporok, havazás és hózáporok alakulhatnak ki. A nyugati-északnyugati szél a déli tájak kivételével többfelé megerősödhet. Hajnalban -3 fok várható, napközben pedig 5-12 fokot mérhetünk. Szombaton többnyire napos időre készülhetünk elszórt záporokkal. Hajnalban -6 fok várható, kora délután 2-7 fok között alakul a hőmérséklet. Vasárnap több helyen kisebb havazásra van kilátása változóan felhős napos időben. Kifejezetten hideg lesz napközben, mindössze 0-5 fok valószínű. Kedves nézőink, ezek voltak a legfrissebb híreink. Most a Mesepercekben az Iciri-Piciri című mesét hallgathatják meg a gyerekek. Ezt követően a kommentárban Ürmös László brácsaművész az életútjáról, valamint a jövőbeli terveiről beszél. Az élesztőben pedig a Bátortáborról tudhatnak meg többet. Adásainkat visszanézhetik a 60 TV YouTube csatornáján és Facebook oldalán, híreinket pedig megtalálják a 60ihírlap.hu weboldalon. Ha tehetik, maradjanak velünk, viszontlátásra!